Tisztelettel köszöntöm Önöket a Pécsi Tudományegyetem által szervezett Foglalkoztatás és Jólét című konferencián. A mai rendezvény központi kérdése, hogy miként lehet az értékes munkaerőt nem csak megszerezni, hanem hosszú távon meg is tartani egy folyamatosan változó, kihívásokra teli munkaerőpiaci környezetben. A foglalkoztatás kérdése ma már nem választható el a munkahelyi jóléttől, az egészségtudatosságtól, az esélyegyenlőségtől, valamint a szervezeti kultúra és a digitalizáció hatásaitól sem. A Pécsi Tudományegyetem célja, hogy az oktatási, kutatási és innovációs tevékenységeken túl aktív szerepet vállaljon a gazdasági és társadalmi folyamatok kialakításában, hidat képezzen a tudomány és a gyakorlat között, valamint fórumot biztosítson a tapasztalatcserére, az egyetem, a vállalati szféra és az intézményi szereplők számára. Bízunk benne, hogy a mai nap előadásai és beszélgetései hozzájárulnak a foglalkoztatás és a munkahelyi jólét komplex, mégis gyakorlatias megközelítéséhez, és inspiráló gondolatokat adnak a résztvevők számára. Elsőként tisztelettel felkérem dr. Javier Pécsics Róbert kutatóközpont társvezető urat, a konferencia tudományos bizottságának tagját, hogy tartsa meg köszöntőjét. Köszönöm szépen! Tisztelt Hölgyek és Urak! Kedves barátok, kedves kollégák, vendégeink! Örömmel, és hát meg kell vallanom, hogy némi izgalommal köszöntök itt mindenkit a Foglalkoztatás és Jólét című konferencián. Az izgalom most már elmúlt, az időjárási jelentéssel kapcsolatosan felhívtuk reggel a Biokon munkatársait, és azt mondták, megnyugtattak minket, hogy ne aggódjunk, folyamatos lesz a utaknak a karbantartása, úgyhogy mindenki biztonsággal haza fog érni, legalábbis erre a konferencián. Ezt a konferenciát a PTS számos kiváló partnerével közösen szervezte. Én azt gondolom, hogy már a cím is elég ígéretes, foglalkoztatás és jólét. Talán mindenki szereti együtt hallani ezt a két fogalmat. Egymás mellett leírva olvasni, de az a baj, hogy a megvalósításnál azért nagyon sokszor akadályba ütközünk. Munkahelyi jólét. Hogyan lehet definiálni ezt a szót? Egyik kollégám azt mondta, hogy számára a munkahelyi jólét az, amikor pénteken délután az irodai telefonja már nem csörög. Körbe kérdeztem, és mások azt mondták, hogy hétfő reggel ne kezdődjön Teams értekezlettel a hét. Számos definíciója van tehát a munkahelyi jólétnek, de azt gondolom, hogy mi ma egy picit ennél komolyabbra fogjuk venni, hiszen végül is a tudomány és a gyakorlat újra gondolásával próbálunk meg választ adni arra, hogy hogyan lehet megszerezni, de főképpen megtartani az értékes munkaerőt. Egy olyan környezetben, ahol a munkaerőpiac az inkább hasonlít egy akadálypályára, mint piacra. Különleges ez a mai. Megmondom miért. Ritkán látunk és ritkán ültetünk ilyen sokféle embert egy asztalhoz. Oktatókat, kutatókat, vállalatvezetőket, társadalmi-gazdasági partnereket. És nagyon remélem azt, hogy nem csak egy kávé erejéig fogunk majd egy asztalhoz ülni, hanem minden jól megy, akkor közös megoldásokat is találunk. Tehát nem csak előadások lesznek ma, hanem reményeink szerint párbeszéd lesz, a tudomány és a gyakorlat, a tapasztalat és az innováció, a régió és a világ kapcsolatrendszerét tekintve. Külön szeretném kiemelni a mai napnak a szervezői. A BTK és a PTK nem. Kezdjük újra. A BTK és a KTK kutatóközpontjait, a kancelláriának az innovációmenedzsment és gazdaságkapcsolati főosztályát, a Pécs Baranyai Kereskedelmi és Iparkamarát, a Prómán ZRT-t. Én azt gondolom, hogy ezek a szervezők mindannyian úgy gondolják, talán ebben egyetérthetünk, sokszor beszélhetünk már erről, hogy a humán erőforrás az nem csak egy költséghely a kimutatásban, hanem a fejlődésnek talán, hanem a legfontosabb mozgatórugója. A mai előadások sok mindenről szólnak, nagyon színesek lesznek. A munkaerő hiánynak a regionális kihívásai, a jóléti programok hatásai, a digitalizációban rejlő lehetőségek, az emberek megszerzése, megtartása, akkor is, hogyha éppenséggel a kompetitív, a versenytárs az nem a szomszédos cég, hanem mondjuk a nappali, a napi. Gondolok itt a home office nyújtotta lehetőségre. Bízom abban, hogy inspiráló lesz a mai nap.
új gondolatok, együttműködések, baráti beszélgetések születnek, és hogyha a végén azt mondjuk, hogy nem csak, hogy hasznos volt ez a mai nap, hanem jól is éreztük magunkat, na, akkor kimerítettük a munkahelyi jólétnek a fogalmát teljes mértékben, azt gondolom. Úgyhogy kívánok egy tartalmas, gondolatébresztő, és hogyha lehet, legfőképpen jókedvű tanácskozást a mai napra,